Talán én egy vipera vagyok? Mindössze pár száz egyede maradt. Mennyire mérgező a Rákosi pera? A Rákosi vipera hihetetlen története. Gerő elvtárs, csak még egy szóra. Hogy lehetséges, hogy még nem végeztünk az akadémia reakciósaival? Gerő elvtárs, itt komolyan el vagyunk maradva. De Rákosi elvtárs, már kigyomláltuk a nyugati genetikus méteit. Lysenko elvtárs útmutatás alapján szerint érleljük a magyar gyapotot. Nem tudom, mire gondolsz. Nem. Hallottál már olyanról, hogy Sztálin görény? Vagy Lenin féreg? Gerő elvtárs, ne idegesíts fel, nem hagyhatunk ilyen lehetőséget a reakciónak, hogy nevetségessé tegyenek. Sőt, még a nemzetközi elvtársok is rajtam röhögnek, hogy én ezt vagyok. Vagy talán én egy vipera vagyok? Egy csúszómászó, amelyre csak rátapos a kulák a csizmas sarkájával? Ráadásul egy fasiszta nevezte el így. Egyáltalán él még? Él még Rákosi elvtárs. De már nem. Úgy legyen. De Gerő elvtárs, tegyél már valamit, tisztázd ezt az ügyet azokkal az akadémista idiótákkal. A 61. születésnapomra már nem akarok ilyen kígyóról tudni. Ígérem, kipusztítjuk a dögöt, Rákosi elvtárs. Népi mozgalmat indítunk a Rákosi pera szedésére. Elmondjuk, hogy a nyugati imperialisták dobták le őket erdőernyővel, és terjesztették el őket a bábjaikon keresztül, hogy alássák a népi demokráciát. Ne így, te tökfej, még csak az kellene. Először is neveztessétek át, aztán tegyétek a dolgotokat konspiratíve. Nem kell itt hőzöngés az utcákon, csak érmagja sem maradjon. Vajon a valóságban is megtörtént ez a párbeszéd? Természetesen erre pont nem volt szervezve tanú, itt csak a fantáziánkra bízhatjuk a történtek rekonstruálását, de az tény, hogy valóban Rákosi Mátyás, Sztálin leghűségesebb magyar tanítványa tehet arról, hogy a legmagyarabb magyar kígyó elveszette becsületes nevét. A Hüllővel éppen Rosenfeld Mátyás születési évben 1892-ben kezdett el foglalkozni a széles tudású Méhely Lajos, és határozta meg különálló alfajként. Nem valószínű, hogy eme izgalmas felfedezés készítette az akkor 11 éves Matyika édesapját a Rákosira való magyarosításra, mindenesetre fél száz év múlva a Rákosiak csatájából a Daliásnak éppen nem nevezhető politikus került ki győztessen. Méhely Lajos valóban kiváló zoológus volt, de kissé túltolta a darwinizmust, és lelkes fajvédőségével szalonképtelenné vált már a holti rendszer alatt is, úgyhogy még az akadémiáról is kipenderítették. A második világháború után nem is úszta meg a letartóztatást, börtönben halt meg 1953-ban. Mi lett a vipera neve? Az új név nem túl fantáziadús parlagi vipera lett egészen 1989-ig, majd a rendszerváltozás első hulláma a Rákosséti vipera elnevezést hordta ki, majd visszatértünk az eredeti Rákosihoz. Magyarországon két mérges kígyófaj található meg, a gyakoribb, de szintén nem gyakori keresztes vipera és a ritka Rákosi vipera. A két faj mintázata némileg eltér, a keresztesé feltűnően cikcakosabb, de az elterjedési területük is más. A Rákosi vipera a Duna-Tisza közén, illetve a Hanságban él, ahol a keresztes nem. Szerencsétlenségére a részcsikró is hasonlít a viperákra, de a pupillája vele ellentétben kerek, és a hátán a mintázat késorban húzódik a gerince mentén. Sajnos az, akinek ami csúszik, az pusztulykka, nem igazán befogad az ilyen faj meghatározási finomságokra. A Rákosi vipera változatos füves területeken, lápréteken, legelőkön, homoki sztyeppén él, ahol a különböző évszakokban ki tudja választani a számára a legkedvezőbb részeket. Éppen ez a változatos élőhely tűnt el a mezőgazdasági művelés és a folyószabályozás térhódításával, a veszélyeztetettségének ez az egyik fő oka. A hideg hónapokat üregekben tölti, márciusi napsütés csalogatja elő. A tavasz végén párzanak, a kis viperák nyáron születnek meg. A megszületés szó használata nem véletlen elszólás, hiszen elevenszülők.
A méretének megfelelően, miután mindössze 40-60 cm-esek, elsősorban rovarokkal táplálkoznak, esetenként kisebb gerinceseket is elkapnak. A jelen esetben épp egy tücsökre vadászik. És most nézzük meg lassítva. És most nézzük meg visszafele. Nem mintha sok értelme lenne, de a tücsök szempontjából így pozitívabb a végkifejlet. A viperára is vadásznak, méghozzá nagyon sokan. Többek között ragadozó madarak, gólyák, sünök, borzok és csókák zsákmányolják. Erről nem tudok videót mutatni, de remélem elhiszik nekem. Hajdan a Bécsi medencétől Erdélyig megtalálható volt, ma már csak kisebb populációi maradtak fönt a Hanságban és a Kiskunságban, illetve Erdélyben is felfedezték 4 állományát. Mindössze pár száz egyede maradt fenn a 2000-es évek elejére, így hazánk egyetlen endemikus gerincese majdnem kipusztult. Végül a hazai természetvédelem sikerfajává vált, az internacionalista támogatási szerző Rákosi-Ipera védelmi program keretében tenyésztik és már több száz egyedet telepítettek vissza. Ha ezt Rákosi megélte volna, talán még büszke is lenne a névazonosságra. Végezetül a legtöbben arra kíváncsiak, hogy mennyire mérgező a Rákosi-Ipera. Semennyire. De azért ne együnk ilyen állatot. Ha valaki pontosabban kérdez rá, vagyis azt, hogy mennyire erős a mérge, erre a válasz az, hogy alapvetően nem veszélyes az emberre. A mérge gyenge és a kígyó sem túl agresszív, ha nem fogdossuk és nyalogatjuk, nem harap ránk. Alapvetően a harapásának hasonló súlyosságú a következmény, mint egy méhcsípésnek, de persze előfordulhat, hogy valaki az érzékenysége folytán hevesebb reakciót mutat.